Akkor ebben a részben egy kicsit színesítünk, mert ugye, ahogy írtuk is ott a videóban, lesz benne egy kis meditáció, meg egy lezárás, nekem meg egy felvetés. Méghozzá azokhoz fogok szólni, akik majd fogják látni ezt a videót, és mindenkit szeretnék figyelmeztetni, akik szeretnének eljönni. És föliratkoztak nálam, és jelenleg 14 ember nem jött el azokból, és én nagyságrendet többnek visszamondtam, hogy nem tud jönni. És én úgy érzem, hogy az a minimum, és ebbe a körbe, vagy akik velem kapcsolatba állnak, az a minimum, hogy egy üzenetet küldök időbe, mert azért sok ember, ha nem is több 100 kilométerről, de lehet, hogy nagyon közelről ide tudott volna jönni. Mert nem véletlenül van egy határ, és nem véletlenül nem biztosítom túl, mert én mindenkit úgy tekintek, hogy amit mond, arra én számítok. Ha pedig bármi közben, már pedig miért ne jöhetne bármi közben, mert egy, ami biztosít az egész létezésben, az állandó változás. Tehát ha változhat a szituáció is. Az viszont nem változhat, hogy a hozzáállásban igenis azért nagyon komoly figyelmesség, hogy rögtön jelzem, hogy próbáljátok lépni, mert tudom, hogy sokan jelentkezzének, és akkor most nem tudok, de van lehetőség, mert ilyen is sok volt, aki nem tudott szeptemberben, de bármikor van ennek folytatása, akkor eljönne. Tehát nem nektek szól ez, csak ti vagytok azok, akik, ahogy mondtátok, ahogy jeleztétek, itt is vagytok. Pedig sokan nem a szomszéd utcából jöttetek, hogy így finoman mondjam. Tehát üzenem azoknak, akik nem jöttek el, hogy ne méltassák annyira ezt a közösséget, meg egymással való kapcsolatot, mert ezáltal másokat fogunk megfosztani, akik viszont nagy örömmel jöttek volna ma el. És azt is jelzem mindenkinek, ha bármennyire furcsa, nem kell engem rám haragudni, meg utálkozni, nem szándékozom a jövőben ezeket fölvenni. Tehát ha van egy olyan elképzelés valakinek a fejébe, hogy, és ezt én direkt megbeszélve Mironnal, hogy hagytam, hogy élőben menjen ma ki. Ez nem jelenti azt, hogy ezt fotelból lehet mindig nézni. Tehát igenis, mint mindenre az életbe igaz, vedd föl a segged, és indulj el. Egy változást akarsz, tudást akarsz, azért tedd meg a métereket. Menj el oda. Vagy legalább egyszer jelenj meg, mert igenis fontos. Nem magunkért fontos, hanem neki fontos, mert itt ti vagytok a legjobb példa arra, hogy az egymással volt találkozás az elengedhetetlen. Az elengedhetetlen. Mert attól lesz egy egység, hogy megvan hozzá a közösség. Ha nincs meg a közösség, akkor csak beszélünk az egységről. Hát a világban pont ez a legnagyobb gond, hogy egységről beszélnek, nincs hozzá közösség. És én azért is üzenem mindenkinek, és készüljetek föl arra, hogy akármikor lesz hasonló, ez nálam egyáltalán nem lesz biztos, hogy engedem fölvenni, vagy ha föl is veszem, nyilvánosba teszem. Ez pontosan azért egyszer méltatom, aki beleteszi a fáradtságát, az idejét, és ugyanúgy a munkáját elcseréli, szabadságot, és eljön. Azt is tudom, hogy nagyon sokan nem tudják megtenni, ezért fogjuk úgy csinálni, hogy fölveszem, de valami más megoldással, majd egy idő múlva birtokában lesz annak az információnak, hogy nem aznap, az valószínű. Hogy ez 2 hét, 3 hét vagy fél év, ezt ma nem tudom. Egy biztos, azok az információk 2 hét, 3 hét, fél év múlva is igazak lesznek. Mert az információk, amik itt elhangzott, az örök. És én ezért szerettem volna ezt elmondani, hogyha bárki jelentkezik valahova, tegye meg azt, hogy időben jelzi, és nem egy perccel, nem egy órával, időben jelzi, mert olyan nincs, hogy nem látom napok óta hisz pont azt néztem, hogy a népsornak az a része nem jött el, amikor legalább 3 hete bejelentkezett. És nem a vége nem jött el. Tudjátok, sokan nem ismertek abban az oldalról, hogy én nem véletlenül a precízség híve vagyok. Nem véletlenül tervezek dolgokat, bár néha ez nem látszik, hogy ezen elgondolkozok, de semmit nem teszek meg úgy, hogy én azt előtte nem gondolom úgy át, hogy már a következő lépést is látom. És nem véletlenül nem azt mondom a telefonokban, hogy doszt lehet mindenkinek jönni, mert van egy bizonyos kényelmetlenségi szint, mert ugye itt megvolt az, hogy legyünk minél sűrűbben, és azt hiszem bizonyíték az, hogy zavaró volt a sűrűség? Nem. Tehát itt tényleg igaz volt, amit
tegnap elmondott Miron is, hogy amikor egymást nem tudjuk elfogadni, az kifejezetten az elme szüleménye, ego jó meg is sapkázza, tehát annyira szeretjük egymást, vagy azt a másik embert, hogy csak ne legyél már a közelembe. Hát ez ma a házastársi kapcsolatoknak a legnagyobb rákfenéje. Együtt vagyunk, csak ne legyél már itthon. Csak valamelyik menjen már valahova el. Te ismered a viccet, hogy mi a hosszú kapcsolattitka? Hetente 2-szer elmegyünk vacsorázni. Én Igen. kedden, a nejem pénteken. Igen. És mi a hosszú kapcsolattitka? Látótávolságon kívül szeretjük egymást. Mert akkor nem tudok semmit. Tehát én ezért mondom, és ismétlem, mert tudom, hogy erről egyszer fogok beszélni, ez most az alkalomnál. Bárki, a jelentkezik. Tehát akik itt vannak, mindenki, és sokan fogják nézni, mert 2 hétig fönnhagyom a videót. 2 hét múlva le fogom venni, de lehet, hogy 1 hét múlva ezt a 6-ot is. És zártba fogom, tehát zárt csoportba fogom áttenni. Tehát ha bárki jelentkezik valahova, nyilvánvalóan az a szándékvezér, hogy szeretne ott lenni, de közben jön valami, akkor tegye meg azt, hogy időbe jelezze, mert ugyanúgy egy utazásnál is, mint hogy Boszniában is, nem egy társunk bekerült úgy, hogy valakinek közbött valami, és rögtön egy tartalékot betettek, és az nagyon örült. Ő meg majd legközelebb ugyanúgy el fog tudni jönni. Tehát nem elvesztette a dolgot, nem elfecserélte a dolgot, nem szavahihetetlen lett, hanem a sors beírt neki valamit, amit nem tudott ő kezelni. Viszont ha jelzi, akkor meg tudjuk oldani, és biztos vagyok benne, hogy mindenre van megoldás, arra is, hogy pótoltassuk azokat, amit itt nem tudott megoldani. Tehát én nem véletlen egy listát írtam erről. Tehát nálam a véletlen az ritkán működik. Miután nagyjából tudom, amiről beszélek, és igyekszem is emlékezni, tehát azt is tudom, hogy nem véletlenül úgy írok egy listát, hogy azt időrendben írtam, pedig nem beszéltem róla. És amikor én most megkaptam a listát, pontosan tudtam, hogy milyen időrendben nem jöttek el, és abban az időrendben ennyi nap elteltével kellett látni, hogy nem tudok eljönni. Ha valakik eljönnek több 100 kilométerre, vagy tengeren túlról, vagy Európa bármelyik pontjáról, akkor azt is kell mondjam, hogy Budapesten nem tudok erre reális választ adni, még az is legyen. Mert 90% a budapesti volt. Na ezt úgy tekintem, hogy nem veszem komolyan. Akar fejlődni valaki valamibe, azt ne csak akarja, hanem tegye is meg. A tegye az pedig az, hogy eljut oda. Itt nem arról szól, hogy ő meg akar spórolni valamit, mert ha ezen a szinten van, hogy megspórolom, mert majd nézegetem, akkor elmondom, bele se vágjon, mert semmit nem fog fejlődni, mert mindig csak az anyagi részét nézi. Pont ezért van a gátja a fejlődésében, csak anyagit lát benne, hasznot, reményt és kész. De ő ebből az életben egy lövése nem lesz, amit megért. És ott ülhet bárhol, hallgathatja a videót, a YouTube-ot, hallgathatja a CD-t, olvashat cikkeket, azt azért olvassa, mert olyan összegér van, vagy ingyen van. Tehát te is tudod legjobban, ami ingyen van, az annyit is ér. És én nem vagyok, ha valaki tudja, én nem vagyok anyagis dolgokban. De ne felejtsétek, mindennek van, vagy ára. Az ételt se dobják be az ablakon, a te kocsidat se a tündérek tankolják, és nem a szellemek veszik meg a vonatjegyedet. Tehát teszed bele, igenis teszed bele pénzt, energiát, és tegyél magadba pénzt. Pont magadtól ne sajnálja senki. Magadtól ne sajnáld azt a pénzt. Annyi marhaságra kiadtál pénzt, főleg akkor, amikor elmész egy ABC, és megveszel minden kémiát. Tudod, és te még meg is sapkázod egy gyógyszertárra. És akkor azt hiszed, jól laktál, meg most egészséges lesz. Egyike megbetegszel, a másikon meg igyekeznek benne is tartani. Tudod, ez a nagy különbség. Van egy másik, amit szeretnék, tehát visszatérve, nem probléma, ha valakinek közben, illetve probléma, meg sajnálatos, de kérek, mindenki legyen abba annyira tapintatos és figyelmes, hogy időben jelezzen, mert ott mögötte várnak erre. És az a másiknak segítség lett volna. Mi mindenkit szeretettel várunk, és mindenkit örömmel fog megölelni, de azt is tegye meg hozzá, hogy ez az ölelés, ez a szeret, ez ne egyirányú legyen. Ő meg majd, ahogy ráérek. Tehát ne biztosítsa a helyet, ez nem a MÁV-nál van, hogy biztosítsuk a helyet, meg nem egy régi társaság, itt nincs ilyen gondunk, hanem arról szól, hogy akkor valakinek adjuk át, ha neki nincs most módja. Jó? Ez a jövőben mindenkinek szól. Mindenkinek. És én a videót nem azért veszem le, mert én most így döntök, hanem azért, hogy méltassam azoknak a munkáját, meg azoknak az energiát, akik eljönnek.
Nyilvánvaló. Tegyen mindenki azért, hogy ő is részese legyen. Tegyen azért, hogy kerüljön be egy olyan csoportba, hogy adott esetben tényleg, és nagyon-nagyon sokkal is köszönöm mindenki, akik nagy távolságban néznek, és tényleg nem tudnak eljönni, mert nagyon messze vannak. Tehát, hogy kontinensekről is beszélhetünk. Azoknak meg megoldjuk azt, hogy láthassa ezeket. Mert őrájuk is szükség van. Én minden magyart, megmondom őszintén, hazavárok a Kárpát-medencébe. Nálam nincs jó világ, egyetlen világ van, ahova születtél, mert azért a szülőfölded. És aki elmegy a szülőföldjéről, és nem értékel a szülőföldjét, és ez a Kárpát-medencéről beszélek, nem konkrétan a 93 000 négyzetkilométerről. Azt gondolja át újra, hogy mi a sorsa, mi a küldetés, és mi a feladata. Hogy nem az, hogy anyagi boldogulásra a világ másik végébe elmegyek, mert lehet, hogy anyagilag jól jár, de egyszer eljut a kapuhoz, és megkérdezik tőle, oké, anyagilag jól jártál, örültél, de mit csináltál meg a feladatodban, amit levállaltál? Már pedig azért tettünk oda, azért születtél oda, hogy ott van a dolgod. Tudjátok, ezek ma nagyon sok embernek csak hogy átszállnak. Én mindenkit figyelmeztetek, gyere haza. Ha ahol születtél, menj haza. Innen is menjen haza, aki nem itt született, hanem kontinensekre, vagy bizonyos csoportok, találjanak már haza. Őrájuk ott van szükség. A teremtésben mindenkinek van helye, de nem a másik helyén. Tudod? Tehát nem azért teremtett, hogy a másiknak elvegye a körülményeit, a dolgait, az életfeltételeit módosítsa, hanem menjen haza, mert ott van dolga. Bármennyire hihetetlen. Ezt a gondolkodást az okos történelem, az okos, még okosabb irányítói totálisan kimosták az emberek agyából, ezért vannak ezek a bizonyos migráns hordák, ezért vannak különböző felekezetek, különböző ideákkal, izmusokkal, hogy te gyere ide, tele, a színek szerint menj jobbra vagy balra. Nem, mindenki maradjon otthon, és a mester élje az életét. Mert ezáltal nem csak a területnek lesz nagyon-nagyon jó, hanem maga a fajnak is. Jelenleg a faj abban az állapotban van, hogy vagy semmisítsük meg, vagy várjunk egy kicsit, és egy része lépjen tovább. A megsemmisítés az nem egy szerencsés dolog. De pontosan ott tud megtörténni, hogy gyökértelenné válunk. Amikor elhagyod a szülőföldedet, elhagyod ezt a Kárpát-medencét, és most is mondom, a teljes, én csak az nagy területben tudok gondolkodni, a többi az engem nem érdekel, mert az már az egy olyan világ, amit megkreáltak. Ahova születtél, ott tér haza. Ez mindenkinek szól. És annak a feketének is szól, akit elzarándakoltattak Amerikába, vagy Európába, meg akármilyen színűnek, menjél szépen haza. Otthon örömmel fognak várni. És onnan meg menjen el az, aki őt elküldte onnan. Az is maradjon otthon. Tudjátok, milyen nagy átrendeződés ez? Tudatilag, meg energetikailag? Erről itt neked legalább reggelig tudnék beszélni. Értitek? Másik az, amit még szeretnék mondani, Pócsa Alföld barátunkban volt már jeleztem az egyik műsorban is, volt egy nagyon jó megkeresés, egy nagyon jó ajánlata, hogy valaki, aki már bejárt azt a helyszínt, ahol maga a pozsonyi csata zajlódott, oda el lehetne zarándokolni, és kicsit más szemmel megnézni azt a területet. Én most itt kitettem egy papírt, akinek van kedve. Azt írja oda a nevét, meg kérlek a telefonszámát, mert lehet, hogy valakinek nekem nincs meg, hiába él, nem tudom visszahívni. Olvasható nevet, meg telefonszámot kérek. Az időt azért nem mondom meg, mert függ attól, hogy menjen. Itt intézés alatt van, hogy egy kényelmes, egy nagy busszal legyen az utazás, és az is biztos, hogy olyan vezetése lesz, ami érti, hogy miért megyünk oda. Szerintem óriási meglepetés lesz ott lenni, és óriási információ lesz, amit ott fogsz hallani. Biztos vagyok benne, hogy olyan információ birtokába kerül mindenki, amit ma el se tudnak képzelni, mert ma a hivatalos történészek, amik akadémiskák maximálisan nem fognak erről beszélni. És szeretnénk, hogy a magyaroknak egy nem olyan távoli időpontját, az a 907-es pozsonyi csata, ami azért ez is mutatja, hogy nem vagyunk 1000 éves állam, ugye? Mert azok is valahonnan jöttek, és nem ott születtek a csata helyszínén. Hogy egy olyan megvilágításba tegyük, egy olyan ismeretet adjon át olyan ember, vagy olyan emberek, akiket jó meghallgatni, és még nagy teret nem kaptak. Én azért tartom ezt a szellemi műhelyt, és mind a ketten, én is, meg Edith is csak azon vagyunk, hogy ide olyan emberek jöjjenek, akár Mironék, Hajni, de az összes, itt nincs kivétel, az összes, mindegy, hogy ő mit képvisel, az összes, amivel mindenki hazaviszi a maga pázliát, vagy pázlijait. Hát pedig, hogy itt ma sokat visztek, abban biztos vagyok.
Értitek? Tehát, és azért szeretném, hogy minél többen feliratkozzatok, ide is úgy, és miután én sem tudom megmondani, hogy ez x-edike, ez október valamelyik kettszerda napján fog megtörténni. Nem mondom, hogy nem lehet hétfő, de inkább a kettszerda. Tehát hétfő, kettszerda erősebben. De hogyha valami PCR, vagy ilyesmi... Egyértelmű, a Bosznia is elmaradna, az lenne. Ne vicceltek már. Ilyen dolgok engem nem érdekelnek. Tehát azon már túl vagyunk, hogy ezekkel foglalkozzak. Figyelj, Bosznia is, meg a történelem is, meg az emberiség is marha hosszú életű, 1 évet nem látod, attól még nem vesztes sokat, ugye? Boszniában is több százezer éves dolgok vannak, 1 évet, ha arrébb nézed, meg még egy idősebb lesz, nem? Viszont te meg jobb leszel. Úgyhogy írjakozzatok föl, és nyilván, ha valami közben jön, én ezt meg fogom húzni a listát elég bőven, tehát hogyha valaki le tudja mondani, kérem mondja meg, mert valószínű, ha holnap után, meg holnap is meghirdetem, egyre többen fognak, miután ez a hónap erre áll. És ez csak októberben lesz. És most ez az első ilyen lehetőség, ahol ezt én kihirdettem, ahol meg tudjátok magatokat, ott be tudjátok regisztrálni. De hát még egész hónap ebben lesz. És igyekszünk olyan busszal menni, egy nagy busszal, kívánom, hogy 2-vel, hogy egy emlékezetes kis kirándulás legyen, ez reggel elindul, gondolom, korán, és estére vissza is térünk. Ide Budapestre. Jó? Javaslom, mert elengedhetetlen az ősiségünknek az a részlete, amit még igazából nem is nagyon tanítanak, talán csak egy pár sorba a történelemkönyvekbe. De hát melyik igazi emblematikus figuránkat tanítják részletesen? Ugye, Bedd Attilát, a görbelábú, tudjátok, ismeritek azt a szép embert, aki ezt mondta. Úgyhogy ezt szerettem volna mondani, és hát legyen tovább. Egy kérdésem van. Az elmúlt idősz 2 napban, hogy érzitek, érdemes lenne folytatni? Igen. Tegye föl a kezét, aki szerint igen. Eljönnétek a következőre is? Igen. Azt mondom, hogy... Na hát ennek a megerősítésére visszaadom újra Mironéknak a szót. Hát úgy megfelelő módon, ahogy be lett harangozva, folytassuk. Nem azt mondtam, hogy zárjuk, folytassuk. Jó? Visszaadom neked. Hagyjad. Köszönöm a szót, és nagyon köszönöm ezeket a gondolatokat egyébként Miklósnak, mert valóban nagyon sokan vannak olyan önzőek, hogy bejelentkeznek valahova elfoglalva olyanok helyét, akik komolyan is vennék azt a bizonyos jelenlétet, nem úgy, mint ők, és ez mindig egy visszataszító és tudatlan dolog. Tehát az ilyen ember, amikor utána előadja, hogy ő milyen tudatos, az mese. Ez, amit mondtam, hogy a tudatosság ilyen egyszerű, szeretetteljes, de konkrét dolgokban nyilvánul meg. És azért nagyon örülök, hogy itt vagytok. Nagyon örülök, hogy együtt csináltuk végig ezt a 2 napot. Mi is nagyon jól érezzük magunkat veletek, és nekünk is nagyon nagy élmény itt lenni és tanítani, illetve én nem is azt szerettem mondani, hogy tanítani, hanem egyszerűen csak megosztani azt, ahol mi tartunk. Jó, megígérem, hogy ezen túl is fejlődök tovább, és minden, amit tanulok és amit megtapasztalok, megint meg fogom osztani. Még nagyon sok mindenről tudnánk beszélni. Ezért mi a tanfolyamokat ilyen modulokra, témákra osztjuk. És több szinten. Tehát vannak a 2 napos, ami inkább elméleti tanfolyamok, és oda sokan is el tudtok jönni. Vannak a 3 napos, amik gyakorlati tanfolyamok, tehát ugyanerre az elméletre építve, de gyakorlati dolgokat adunk át, nagyon sok gyakorlatot, illetve például a 3. szem megnyitását, amely megint csak egy gyakorlati dolog. Aztán vannak az 5 naposok. 5 naposok azért, mert például egy extrasens szeminárium tananyagát nem lehet 3 napba besűríteni, hanem 5 napnyi gyakorlás. És hát tulajdonképpen a 2 napos tanfolyamokból is, tehát ami elméleti tanfolyamok, van több olyan, ami még megy tovább. Tehát erre a tudatosságra építve például van olyan szeminárium, ami a bőség tudatosságát
tanítja. Már nem ez a téma, mint most, de erre épül a bőség, tehát az úgymond az anyagi bőségnek is, nem csak átvitt értelemben a bőségnek a tudatossága, ami én úgy gondolom, hogy a tudatos embernek jellemzője. Tehát jellemzője a mentális, a lelki, és értelemszerűen az anyagi bőség is, és ennek a tudatosságát, gyakorlatát adjuk át ezeken a 2 napos tanfolyamokon. Ez az egyik legkeresettebb tanfolyamunk, érdekes mód. És itt például ezen a tanfolyamon olyan meditációk vannak, amikben minden olyan dolgot igyekszünk oldani, kioldani, feloldani, úgymond, amivel blokkoljuk magunkat a gazdagságban vagy az áramlásban. Van egy olyan 2 napos tanfolyamunk, ami kimondottan a párkapcsolatról szól, illetve a kapcsolatok energetikájára. Itt is rengeteg oldással, mert hogy az a 2 meditáció, amit ott csinálunk, az kimondottan oldás meditáció mély tudatállapotban, és az a célja, hogy azokat a sémákat, félelmeket, blokkokat oldjuk ki, ami a párkapcsolatban a elmúlt években mondjuk blokkolt, illetve a boldogtalanságunkat, vagy a sikertelenségeinket okozta. Van egy olyan tanfolyamunk, ami kimondottan a szeretetről szól. Igen, jól hallod, a szeretetről, ahol csupa olyan oldásokat csinálunk, és olyan elmélet található, ami a szeretet tudatos gyakorlati megközelítését tartalmazza és megéléseit. Az a tapasztalatunk, hogy szükség van rá. Ott egyébként ott több meditáció is van. Mit nem mondtam még? Hát sok van. És akkor hát ezen kívül van még sok. Tehát még inkább ilyen hosszabbak, elmélyültebb tanfolyamok. A tudati gyógyászattól kezdve a telepátián, a távolbalátás, akkor a különféle médiumi képességek, a tisztánlátás, a szellemvilággal való kapcsolattartás, az akasa, vagy hát így a clairvoyant tanfolyamok, és így tovább. És akkor van ugye a testen kívüli élmények és tudatosság tanfolyama. Van olyan, ami az előző életeket, tudatosságát hozott, tehát mondok egy évszámot, és emlékezni fogsz, hogy mit tudtál, mit csináltál, és át is tudod az előző életekből utána hozni a képességeket, tehát van ilyen is. Ezek mind olyan tanfolyamok, amik egyébként így a hétköznapokban, mivel ezek gyakorlatok, inkább azt mondhatnám, hogy gyakorlatozások, ugye latin szóval ez az egyetemeken úgy hívják, hogy szemináriumok, ezért mi is sokszor inkább így nevezzük. Szóval ezek ilyen nagyon gyakorlati, már jóval kevesebb az elmélet, és nagyon-nagyon sok a gyakorlás, tehát ezek olyan szemináriumok. És ezeket, mivel nagyon gyakorlatilag ezeket ilyen 20 főbe szoktuk meghúzni a jelenlevők, max. 24-ben jelenlevők számát, nagyon sok fekvőmeditációval, például az oldás szemináriumot nem is mondtam, ahol az ez életbeli és a múlt életekbeli legfontosabb blokkokat oldjuk ki, hogy be tudjon indulni az életed. És ott olyan módszert használunk, nem a transzlégzést, ahogy így hívják és ismeritek esetleg, hanem egy theta légzés nevű dolgot használunk, vagy nagyon finom légzés, amit itt is tapasztaltunk, annak egy változata, és amit utána haza tudsz vinni, mint módszert, és nagyon-nagyon mély tudatállapotokba tudsz vele lekerülni stabilan, és saját magad is tudod ezeket a blokkokat utána kezelni, oldani. Tehát hosszú távon is egy olyan eszközt kapsz, ami a életedben fontos. Ha pedig terapeuta vagy, akkor el tudsz jönni a tudati gyógyászati tanfolyamra, vagy itt ennek a módszertannak az oktatására, és akkor másokat is tudsz segíteni ezekkel a terápiákkal. Most, ami például a következő, még 3 napos szemináriumokhoz tartozik egy olyan, ami a tudatos halál tanfolyama. Ez egyébként 2 hét múlva Szlovákiában van. Most nincs itt, kivitték a táblát, de fölírtuk a táblára a szervezőinket. Elvíra, egy picit állj föl. Ő az, aki egyébként az ilyen bentlakásosokat eddig is most szervezi, de lehet, hogy ha úgy alakul, akkor itt Miklósnál is tudunk majd csinálni ilyen tanfolyamokat. Jó. Ha akarjátok. Ha akarjátok, persze, mert semmi nem erőszak. És van egy szlovákiai szervezőnk is, az ő nevét is felírtuk, Nagy Ildikó. Ő meg a Izsai, tehát ez Komárnó mellett 10 kilométerre lévő hely, régi magyar terület. Ott tartjuk a Dunaparton, ott a magyarul tartjuk a Szlovákiában is a tanfolyamokat. Jó, tehát inkább ott csináljuk ezeket még. Most ez a tudatos halál szeminárium, köszönöm, Csüsle. Na, hirtelen nem jutott eszembe, de olyan jól esett, hogy föláll, hát akkor.
elfelejtettem szólni, hogy csücs. Ez a tudatos halál szeminárium, ez meditációs tanfolyam. Tehát 3 napig nagyon mélyeket meditálunk. Első nap lesz egy kis elmélet a halálról, megértjük egy picit, majd pedig többféle meditáción és többféle tudatállapotban, tehát testen kívül is egyébként lesznek megélések, meg szertartások. Ezeken a 3 napos dolgokon, 3 napos tanfolyamok egyébként este 9-ig szoktak tartani, 10-től, és vacsora után tűzszertartásokat tartalmaznak, elengedés, megbocsátás szertartásokat, amelyek megint nagyon fontos oldások. Jó? Tehát nem véletlenül mondjuk, hogy gyakorlati, ott jóval kevesebb mindegyikben az elmélet és a gyakorlat, amire a fókuszok helyeződnek. Jó, tehát röviden ennyi. A 2 naposokat ebben a fölállásban nagyon szívesen minden további nélkül én mondanám, ha nektek is jó. Miklóssal már beszélgettünk, hogy akár így októberben is csinálnánk egyet, valamelyik hasonló ilyen kedszerdán, hogy pontosan melyik héten, azt majd eldöntitek, illetve hát egy kicsit az időjárásra is rábízzuk. Holnapra talán már megkapjuk a jelentést, hogy milyen időt várnak a profi meteorológusok, tehát a katonai meteorológusok, és akkor utána meg fogjuk tudni mondani, hogy melyik hetet célozzuk be. Még egy gondolat, tehát röviden ennyit a tanfolyamokról. Ezt a halál meditációt, ezt meg kell előzze még egyéb? Nem, arra lehet jönni bárkinek, arra bárki. Én ezt nagyon szívesen megcsinálnám itt is, mert... Még egy pár fő befér szerintem. Igen. Nem tudom pontosan, de ez egy... Hogy még csak azt szeretném mondani, hogy itt kérdezték tőlem sokan, hogy erre kérek választ, hogy az a 3 napos alapszeminárium ehhez képest mit akar? Jó, ami a 3 napos, abban először is egy nap csak a 3. szem megnyitása. Tehát az most ide nem fér bele. Illetve tartalmaz 2 vagy 3 mély meditációt, 2 tűzszertartást, és a gyakorlatokban sok gyakorlat van benne. Tehát az, ami itt ilyen nagy létszám mellett nem megoldható, de nagyon sokan voltak mindig az elmúlt években is, akik elsősorban az elméletre voltak kíváncsiak, tehát a dolgok magját, a legfontosabb infókat azért tudjuk 2 nap alatt átadni, és ilyen ülve meditálós módon, mint ahogy ma is csináltuk, meg tudjuk adni. Az ilyen 3 napos szemináriumok, az 5 napos szemináriumok is, ezek ilyen 20, max. 24 fő. Jó, tehát ezt tudni kell. Miért? Megmondom miért. Mert ezekben a megváltozott tudatállapotokban nekünk felelősséget kell vállalni a jelenlevőkért. Ezeket nem lehet se online megcsinálni, ezt csak így személyesen. Oda kell figyelnünk. Transz állapotban dolgozunk, tehát nagyon mély állapotokban, és amíg nem vagy elég rutinos, addig muszáj odafigyeljünk, és nem lehet egyszerre 100 emberre így figyelni. Jó, tehát hogy ne legyen semmi bármi furcsaság, baj nem szokott lenni, de azért jobb, ha odafigyelünk, ezek azért nem játék már. Jó? Nem csak azt kérdezték tőlem, hogy ez a 2 napos tanfolyam minek minősül, tehát innen lehet bármikor bármilyen tanfolyamot elérni ezután? Ezt kérdezték tőlem. Nem ugyanaz a 2. Tehát, hogyha szeretnél tovább tanulni, majd további dolgokat megtanulni, vagy magasabb szintű tanfolyamra eljönni, akkor szoktuk ajánlani mindenképp a gyakorlatit is. Tehát így, ahogy most eljössz, vagy innen eljöttök és csinálunk gyakorlati tanfolyamokat, akkor azt tudom mondani, hogy sokkal több gyakorlatra lesz. Szóval az alapot már tudjátok, azon hamarabb átmegyünk, és akkor gyakorlatokban elmélyülünk. Jó? Tehát ezek mindenképp a gyakorlatokról szólnak, és azért ott hangsúlyozom, ott azért vannak ilyen átlag 1 órás meditációk, meg ilyen nagyon mély munkák, tehát és olyan gyakorlatok egyébként egymás közt is vannak ilyen különleges érzékelési és egyéb gyakorlatok, amik egy teljesen más dimenzióba, vagy más dinamikába helyezik azt, amit most itt meghallottál, vagy meghallgattál, és határozottan és könnyebben tud utána a gyakorlatba áthelyezni. Jó? Ugyanakkor nagyon sok oldás van ezekben. Tehát mindig van oldás a szeminárium. Ez a tanfolyam, vagy a szeminárium, amit most csináltunk, ez egy alapnak számít? Most mondom, hogy ez egy elméleti. Jó, tehát az alapszemináriumnak az elméleti anyagát adtuk. Így jó? Tudnak jönni a más tanfolyamokra az a kérdésük. Hát itt nincs meg ugye a 3. szem megnyitása, azért az Extra Sense tanfolyam, de meg tudjuk úgy oldani az Extra Sense tanfolyamot, az például 5 napos tanfolyam. És akkor azzal kezdjük, hogy a 3. szem megnyitását, meg tudjuk ezt csinálni. Tehát lehet jönni nyugodtan, jó?
Mert egyébként meg nagyon jó fölkészült csapat vagytok, tehát külön is együtt is nagyon jó csapat vagytok, úgyhogy tudtok jönni. Jó? De mondjuk az, aki megnézi videón, annak nem fogom azt mondani, hogy jöjjön el az emelt szintű tanfolyamokra. Értitek? Jó, mert az, amit itt megéltél energetikát, amiben egy részed volt, azért az a videón, az nem megy úgy át, az nem van. Jó, tehát nagyon sokan, én nem tudom, szóval itt Magyarországon van egy olyan, hogy nagyon sokan olyan szinten hisznek mindent magukról, hogy döbbenet. Mindenféle alázat és szerítség nélkül. Tehát az, hogy ide eljöttél, hogy itt voltál, megélted ezt az energetikát, én azt mondom, hogy gyere, te be tudsz iratkozni, hivatkozva arra, hogy itt voltatok a mai, meg a tegnapi nap, el tudtok jönni. De akik videón nézték ezt, vagy nézik most, azoknak nem fogom ezt mondani. Nem tudom, értitek-e? Jó, mert ez is egy felelősség. Ez is egy felelősség. Jó? Nem csak akkor az a lényeg, hogy akinek van alapszeminárium, az a 3 napos, az jöhet tovább. Igen, ez így szokott mindig lenni, Csak hogy azért a mondom, mert alapszeminárium anyaga, Ez nem. megmondom miért, Jó. ha belevágsz egy harmadik szemes élménycsomagba, mondjuk egy Exasens tanfolyamra, ha nem vagy a semlegességben, és nem tudsz stabil lenni, akkor akár bele is lesz dizizni. Tehát mész onnan a tanfolyamról az zárt osztályra. Hát ezért van az, hogy kis létszámban, és mi is odafigyelünk mindenkire, hogy azért ne ez következzen be. Ne jöjjön elő pánikbetegség, depresszió, egyéb, hanem szépen, stabilan tudjad végigcsinálni, legyen sikerélményed, tehát sikerüljön is, és tudd ezt úgy megélni, és aztán bevinni a mindennapokba, hogy megmarad az a stabilitásod, amiben élsz. Jó, tehát ez felelősség a részünkről. Jó? Hogy szabad mondjak én néhány szót, mert ott voltam, és csak úgy, hogy legyen fogalmatok egyszerű emberként. Tehát, találhatok? Mert pici vagy, állj föl. Itt az a lényeg, hogy én az a típus vagy. Muszáj. Igen, mert ott ki is hallják. Jó. Itt az a lényeg, hogy én az a típus vagyok, aki mindig zizgek, tehát ilyen vendéglátósként, meg művelődésszervezőként, tehát nálam reggeltől estig, hétfőtől vasárnapig pingpongoztak a gondolataim, tehát ez a nagyon zizegős fajta vagyok, és maga a meditáció nagyon nehezen megy. Na most a párom, ő nem ilyen, hála Istennek, tehát ezért tanulok tőle. Tehát ő az, aki olyan meditál, akkor meditál. Mit számít, hogy mi van, ő meditál, és ő csinálja jól. És az a lényeg, hogy arra jöttem rá, hogy egy kicsit kell rá hallgassak, hogyha nem akarom, hogy mit tudom, 2 vagy 3, tehát az izületem is megbetegedtek, meg mindenféle. És akkor most elmentem erre a tanfolyamra, és hát nagyon érdekes tapasztalás. Egyáltalán az, hogy én pár percig le tudtam csendesedni, hát ez nálam nagy szó volt. Ez nagyon fontos, hogy tudjátok. És volt egy olyan tapasztalásom, hogy pár héttel ezelőtt voltam otthon Erdélybe, és ott édesapám nagyon régen meghalt, és közöttünk nagyon, nagyon erős kötődés volt, és én mindig azt gondoltam, hogy elengedtem, nagy nyavaját, bocsánat. Szerintem most tudtam elengedni. Mert akkor tehát a családom, a fiamékkal, meg a testvéremékkel voltam, és úgy azt tapasztaltam, mintha ott lenne, ott a sűrű erdőben kimentünk kirándulni, most a meditációval megéltem. Hogy tényleg ott voltam. Mert először azt gondoltam, hogy na most biztos hazudok magamnak, és akkor beképzelem, és nem, ő tényleg ott volt, mert most azt értelmeztem, amikor ültünk ott az asztalnál, hogy hát ott volt. És akkor most mesélek egy 31 évvel előző történetet, ami Miron tanított olyat, hogy teremtünk és szinkronicitás. Én nem szoktam így tudni beszélni dolgokról, de most úgy valahogy jön ez az információ, ez nagyon jó így. És képzeljétek el, hogy az történt, hogy én vendéglátós voltam, 22 éves, áldott állapotban voltam, és nem volt lakásunk, nem volt lakásunk, és mert 8-an vagyunk testvérek, tehát édesapám miből adott volna lakást nekünk, na mindegy. És akkor vendéglátósként 25 Erdélyből, meg a Románia másik részéből lévő újságírók mentek nyugdíjba. És én voltam a felszolgáló azon az éjszakán, és valahogy úgy történt, hogy milyen jó lenne, hogyha nekem lenne egy házam, és akkor el tudnék költözni a szülőktől, hát mert milyen. És képzeljétek el, hogy felszolgáltam azokat az embereket, és volt ott egy magyar asszony, aki egy román újságírónak volt a felesége, és nekem másnap volt lakásom.
És ezt azért akartam nektek elmondani, és ez most, hogy Mirónék tanították ezeket a dolgokat, ez most tudatosodott, hogy valahogy azt én akkor úgy meg tudtam teremteni. Tehát valahogy úgy kértem, hogy adtak. Meg hogy jó időben voltam, jó helyen. Ezt így azért akartam elmondani, hogy és ezt most tapasztaltam meg, hogy ez így van. És amikor volt a gyakorlat a harmadik szemmel, hát akkor én hiába kopogtattam, én semmit nem láttam. Meg az aurát se láttam. Tehát, és most nem tudom, hogy láttam-e, vagy csak beképzeltem magamnak most a reggel kávézás közben, csak volt egy ilyen, hogy néha láttunk olyan, mint a káprázik a szemünk. És akkor úgy, valahogy úgy nézel, és azt mondod, hogy itt vannak valami színek, és rájöttem, hogy szerintem ez csak ilyen kett, vagy valami ilyen, hogy nem tudom, hogyha most ez így van, akkor ezt úgy elmondom, hogy lehet, hogy nem így van, de szerintem nektek is ez valahogy így fog jönni, vagy nem tudom. Csak ezt akartam elmondani nektek, hogy ez a tapasztalás. Ja? Igen, mert amikor a harmadik szem nyílik, az ilyen flashekbe, ilyen felvillanásokba kezdődik. Először egész értelmetlen flashek jönnek, sokszor csak fények, aztán egyre tisztább képek, sőt egyre hosszabban végül teljes mozivá alakul. Jó? Tehát a harmadik szem megnyílás az egy folyamat, nem egy ilyen hirtelen beüt a ménkű, és akkor beleőrülök, mert egyébként azt nehéz lenne elviselni. Jó, de ez hát azoknak a szemináriumoknak a tananyaga, úgyhogy most nem fog belemenni. Tehát még egyszer nagyon örülünk, hogy itt lehettünk, nagyon örülünk, hogy veletek lehettünk. Nem csak azért, mert jól éreztük magunkat, hanem azért, mert egy olyan közönséget, egy olyan csapatot találtunk, akik nagyon jól be tudták fogadni az információt. Akik nagyon jól be tudtátok fogadni mindazt, amit elmondtunk, és meg is éltük közösen. És hogy méltó lezárása legyen ennek a 2 napnak, arra gondoltam, hogy egy meditáció, egy befele figyeléssel fogjuk újra bezárni. Jó, ezzel zárjuk le a napot. Hiszen mi lenne ehhez méltóbb. Megköszönöm, mielőtt belevágunk ebbe a lecsendesedésbe, megköszönöm Miklósnak, hogy itt lehettünk, és a kedves nejének is, mert nagyon nagy munkájuk van ebbe, nagyon nagy nyitottságuk, nagyon nagy szeretetük, és higgyétek el, nem könnyű dolog az otthonot kényelmét feladva embereket ott elszállásolni. Nagyon megköszönöm a konyhásainknak is a közreműködést. Sőt, mondom, hogy köszönjük hát a Hajni nevében is, mert ő is jól lakott. Nagyon felvetettünk. Köszönjük. És nagyon jól esett az a szeretet is, ahogy ezt végigcsinálták. Tehát, hogy tényleg itt voltak, jelen voltak, és ebben a szeretetben, ami itt van, tehát amit tőletek is kaptunk, meg amit látom, hogy egymással is megosztotok, hogy ők is ezt így végigcsinálták, és még egyszer mondom, tehát tudom, hogy milyen komoly feladat az otthonot kényelmét föladni és megosztani ilyen sok-sok emberrel, és azt a szeretetet, azt a tisztaságot, azt a lelkesedést, ahogy ezt Miklósék megélik, az mindenképp példamutató. Megérdemelte. És akkor még egy gondolattal fogom zárni. Ezt többször megfogalmaztam, de úgy érzem, hogy nagyon fontos. Hogy a Miklós és a párja is, ugye, mert ők együtt élik ezt végig, csinálják, egy nagyon komoly feladatot vállaltak be ebben az országban azzal, hogy ezt a kört létrehozták, és nem csak ezt a kört, hanem ezen kívül, ahogy mi utazunk szerte az országba, látjuk, hogy mindenütt a Kárpát-medencében ez a kör tágul, és egyre több követője, hallgatója, nézője van. Tehát ebben konkrétan, amint én nagyon tisztelek, hogy a Miklós mindenféle pártállás, kritika, címkézés nélkül sokféle tanítót hív meg. És egy olyan széles ablakot tár a kíváncsiak elé, a tudatosodni, tanulni vágyók elé, ahol mindenféle ítélkezés nélkül beengedi a információkat. És rátok bízza meg az intuíciótokra, hogy abból aztán merítsetek. Higgyétek el, hogy ez az egyik legnagyobb alázat, ami létezik. És ezért az, amit ő csinál, és ahogy csinál, ez egy nagyon különleges misszió, nagyon különleges küldetés ebben az országban, ahol inkább a széthúzás szokott még sajnos az ilyen körökben is jellemző lenni.
És nagyon örülök, hogy egyre több olyan meghívott vendég jön el, aki ezt így bevállalja, hogy ide jön ebbe a közönségbe, ebbe a közösségbe, ebbe az erőbe, és bevállalja önmagát és elmondja. Mert akik ide eljönnek, azok is képesek arra, hogy ne bezárkozzanak és ne minősítsenek, hanem mindenki mást, aki itt volt előadni, ugyanúgy elfogadjanak. És én úgy gondolom, hogy ez egy olyan küldetés a részéről, ami reményeim szerint a tanítók és a mesterek közt is majd egy ilyen együttműködési áramlást elő fog tudni hozni, vagy meg fog tudni teremteni. Én úgy gondolom, hogy nagyon megérdemli ezért a Miklós a dicséretet, a támogatást, és megérdemli nagyon azt, hogy hálával és köszönettel ezt megköszönjük így külön is neki, ezt a részét is. Jó? Úgyhogy köszönöm szépen. És azt kívánom neki, hogy ezt ugyanilyen tisztasággal, szeretettel és lelkesedéssel tudja folytatni. Jó, ezt kívánjuk együtt neki, mert kell hozzá az erő, higgyétek el. Kell hozzá az energia és a küldetéstudat. Így van, a küldetéstudat. Tehát ez egy olyan belső dolog, amikor az ember így kiáll mások elé és elmondja bölcsen, vagy közvetíti azt, ami lejön, higgyétek el, hogy az kell nagyon az erő. Kell nagyon egy egó is, tehát erősnek is kell lenni az egóban is, de ugyanakkor azt az egót alá kell tudni rendelni a küldetésnek, a üzenetnek, ahogy mondani szoktam. És nekem ez egy nagyon áldás, hogy itt lettünk, mert tehát ő az első, higgyétek el, akinek egyáltalán a meghívását elfogadtuk. Tehát nem szoktunk így járni így előadásokra. Ő volt az első, nem tudom én, 24 év alatt. De azért, mert eljöttünk, megvizsgáltuk, és láttuk, hogy tiszta. És higgyétek el, hogy ez mind a kettőnk részéről, tehát Hajni részéről, meg részemről, és ez egy komoly döntés volt, tehát jól megvizsgáltunk. És nem csalódtunk benne. És ezt nektek is köszönhető, és most mondom, hogy számítunk rátok. Számítunk az erőtökre, arra, hogy ezt az utat ti is járjátok, hogy ebben kitartotok, hogy gyakoroljátok a csendet, és megosztjátok ezeket a tapasztalatokat a körülöttetek élőkkel. És ezért nagyon-nagyon hálás vagyok annak, és örülök, hogy az egész Kárpát-medencéből, sőt, még azon kívül túlról, sőt, más földrészekről is érkeztetek. És tudjátok, akik itt ültök, sőt, pestiekhez szólok most, akik eljönnek ide alkalomról alkalomra, ti vagytok a legkényelmesebbek, mert itt van helybe. És nem is gondoljátok, hogy vidéken mekkora áldás, hogy például egy YouTube csatornán ezt lehet követni. El se tudjátok képzelni, hogy micsoda áldás, hogy mondjuk Amerikában, vagy akár Székelyföldön, meg Németországból, Ausztriából, Olaszországból kaptunk visszajelzéseket, sőt, Ausztráliából is ugye van itt valaki. Tehát ez mind arról szól, hogy ez a munka, aminek azzal, hogy itt jelen vagytok, ti is energetikailag a részeseivé váltatok. Tehát ez is látszik ebből, hogy ez egy nagyon komoly nemzetközi erőközponttá vált. És ezt szeretném, ha egy kicsit tudatosítanátok. Egy erőközpont vagytok. Jó? És ez egy fajta felelősség, amihez méltón illene viselkedni is. Tehát fontos, hogy azt, amit most tanultunk, azt éljük meg együtt. Azt a tudatosságot gyakoroljuk együtt. Jó? És ne felejtsétek el, amikor hazamentek, mindenki másfele, hogy akármilyen messze is mész majd, ezt az erőt viszed magaddal. Ez adjon nektek mindig erőt. Jó, ha nehézség van, akkor is. Oké? Úgyhogy nagyon-nagyon örülök nektek. Örülünk nektek. Köszönöm szépen. Most magatokat tapsoljátok. Csináljunk akkor egy belső csendet most, jó? Csendesedjünk le. Kérlek, hogy kényelmesen helyezkedj el. Ha elhelyezkedtél, csukd be a szemedet.
lábaidat ne tedd keresztbe lehetőleg, és a kezeidet a combjaidon nyugtass, tenyérrel befele vagy fölfele. Ahogy elhelyezkedtél, kérlek, hogy figyelmedet most a légzésedre fókuszáld. Ne akar semmit, csak engedd, hogy történjen bármi. Tudatosítsd, hogy most egy lecsendesedésre készülsz, és bízol a testedben, ami tudja a dolgát, hogyan kell ellazulni és lecsendesedni. Tedd meg, hogy ezt megengeded neki, és figyelmedet a légzésen tartva egy picit megfigyeled ezt a folyamatot. Tedd meg, kérlek, hogy megfogalmazod mindazt, amit a légzéssel kapcsolatban találsz. Figyeld meg, milyen a levegőnek a beáramlása a testedbe. Figyeld meg, hogy csak finoman beengedi a tested. Hagyja, hogy történjen. Elfogadod azt, ami épp érkezik, a friss, éltető levegő. És hogy beérkezik a levegő, annak van egy illata, szaga, van egy állaga, hőmérséklete. Ezeket röviden fogalmazd meg. Sőt, merd meglátni, megérezni, akár elképzelni, hogy a levegőnek van fénye, színe, íze is, sőt, akár zenéje. Lélegzetről lélegzetvételre fogalmazd meg röviden, mindenféle minősítés, címkézés nélkül, hogy mit tapasztalsz. Emlékeztesd magad bátran, hogy most külső szemlélő vagy. És mint semleges külső szemlélő, megéled, ami épp történik, megtapasztalod azt, és röviden, szavakba öntve megfogalmazod, tudatosítod. Hiszen az egész... És most ezt a minőségedet tudatosan megéled és tapasztalod. Érezd rá, hogy már ez is egy élvezetes dolog tud lenni. Az, hogy megfigyelem, ami történik, külső szemlélőként tudatosítom, hagyom, hogy történjen, élvezem, és érzem, hogy ez egy természetes állapot. Nem sietek sehova, elengedem a külvilágot, nem is fog már zavarni. A légzésemre figyelek, befele figyelek, és tudom, ahogy befele figyelek, az lassan majd föltölt. Érzem, hogy egyre több energiám van, mint ha kipihenném magam. Jelen vagyok. Az itt és mostban. Azáltal, hogy a légzésre figyelek és megfogalmazom azt, végig jelen vagyok, az elmém is megtanul fókuszálni. Arra kérlek, figyeld meg nyugodtan a kilégzéseket is, gondolatról gondolatra. A kilégzésről kilégzésre fogalmazd meg azt, amit tapasztalsz. A kiáramló levegőnek is van egy állaga, hőmérséklete, illata, szaga. Van egy színe, fénye, íze. Aztán arra kérlek, hogy lassan figyelmedet helyezd át az állkapocsra, és tudatosan lazítsuk el az állkapcsot. Tedd meg ezt úgy, kérlek, hogy ahogy ellazítod az állkapcsot, először nyisd ki a szád, nyisd meg, tártsd ki nyugodtan, mozgasd meg egy kicsit az állkapcsokat jobbra-balra, érezd, hogy kitártad a szádat, és lassan engedd el utána ellazulni, hogy a te állkapcsod, a te szád találja meg azt a nyitottságot, amennyire csak le tud most esni az állkapcsod, az állad, és amennyire csak nyitva tud maradni, maradjon nyitva. Ilyenkor, ahogy ellazul az állkapocs, a két fogsor egymástól eltávozik, és köztük finoman a nyelvet ki is fér. Nyugodtan teszteld. Kinyílt-e annyira az állkapocs, hogy a nyelvet közte kifér. Ha nem, akkor még lazíts rajta bátran. Rendszeres gyakorlás mellett majd tapasztalni fogod, hogy egyre jobban kinyílik. Érezd, hogy ahogy ellazítottad az állkapcsolat, az izületek a testben maguktól teljesen elkezdenek kilazulni. Ha az időt rászánod, meg fogod tapasztalni, hogy minél tovább hagyod az állkapcsot ellazulva, annál jobban kiengednek az izületek is. Ez egy folyamat, aminek most nekiindultál. Engeded, hogy történjen. Csak a döntést kellett meghozni, a többit már a tested elvégzi.
Ha finoman érzed magadban ezt a kiengedést, hogy az izületek elkezdtek ellazulni, akkor arra kérlek, hogy figyelmedet helyezd át a szemizmokra, és most a szemizmokat is lazítsd el. Itt is a döntést hozzuk meg. Az ellazulást már a szemizmok maguktól végzik. Amikor a szemizmokat is engedjük ellazulni, akkor az egész testben az izmok és a kötőszövetek is majd el fognak lazulni. Mint egy folyamat, itt is csak annyi a feladatod, hogy hagyod, hogy történjen, és szemléled azt. Ne felejtsd el, hogy amit szemlélsz, az a folyamat teljességében végig tud menni. Az a folyamat, amit szemlélsz, amit megfigyelsz, az kiteljesedve még több energiához jut, és még szebben megy végbe, még tökéletesebben. Add át most hát magad ennek az ellazulásnak, ennek a folyamatnak, amit elindítottál, és a testedre bíztad azt. Bízz a testedben, tudd, hogy a tested tudja a dolgát, és az, hogy ellazul, az számára egy természetes állapot. Ez az az állapot, amikor ellazulsz, amikor gyógyulni tudsz, amikor regenerálni, pihenni tudsz. 20 perc ilyen ellazult állapot 4 óra mély alvással ér fel. Tedd meg hát, hogy most ellazítod magad, és hagyod, hogy történjen, beleengeded magad, és élvezed azt. Figyeld meg, és fogalmazd is meg ennek folyamatát. Figyeld meg, ahogy a szemizmok ellazításával a homlok, a halánték, a szem körüli izmok is ellazultak. Az orrod körüli izmok kiengedtek, a szád körüli izmok is, sőt, még az ajakizmok is ellazultak, és az arcizmok. Nyugodtan érezd rá, add át magad, és fogalmazd meg, hogyan változik meg az arcizmok érzete, hogy ellazultak. Aztán figyeld meg ugyanígy a nyakadat. A gerincnek a legfelsőbb szakaszát és a nyaki izmokat hogyan lazulnak el. Hogyan változik meg az érzetük, miként engednek ki. Aztán figyeld meg ugyanígy kérlek, ahogy a vállaid is leengednek és ellazulnak. Aztán figyeld meg a felkarokat, könyököket, alkarokat, csuklókat, tenyereket, sőt ujjakat is, ahogy ellazulnak. Most, hogy ellazulnak, érzed, hogy megváltozik az érzetük, a tapasztalásuk, és ilyenkor lehet csak igazán észrevenni, mennyi feszültség volt benne. Aztán engedd ellazulni végig a hátat, a hátgerincet, gerincmenti izmokat, lapockákat. Jó sok terhet cipelünk itt is. Most érezd, hogy leteszed a terheket, megkönnyebbül a hátad, és jól esik elengedni azt. Figyeld meg aztán a csípődet, derekadat is, ahogy kienged. Majd pedig a mellkasodat megkönnyebbülni, belső szerveket is ellazulni. Tudatosan engedd ellazulni a hasadat, gyomrodat, a belső szerveket, sőt a medencében is a belső szerveket. Érezd, hogy a törzsed, végig az egész törzs, elől, hátul és belül is megkönnyebbül. Élvezd azt, ami történik. Úgy tudod magadat egyre jobban átadni, hogy egyre jobban élvezed. És hogy élvezed és megfogalmazod, ahogy megváltoznak az érzetek, vagyis tudatosítod, úgy egyre teljesebben fogod tudni élvezni, egyre jobban fogod tudni magadat átadni. Aztán figyeld meg végül a forgókat, fenékizmokat, combokat, mint egy nagy egység, ők is hogy lazulnak el. Aztán engedd ellazulni a térdeket, lábszárakat is. Végül a bokákat, sarkadat, lábfejeket, lábujjakat is, és figyeld meg, hogy a lábujjaid, lába, fejed is, talpad is ellazul, egy kellemes, megnyugtató, áramlásos érzet fogja a feszültségeket felváltani. Csak engedd bele magad, és élvezd, hogy a tested ilyen jól el tud lazulni. Te hoztad meg a döntést, és hagytad, hogy történjen. Pont olyan ez, mint az élet. És a tested megtanít élni, ha figyelsz rá egy picit. És most ebben a finom ellazulásban, feloldódásban ráismersz, minden tökéletes, minden lecsendesedik és megbékél, ha hagyom, hogy történjen. Ha engedem, hogy történjen. Most arra foglak kérni, hogy ahogy ellazultál és ezt tudatosítottad, figyelmedet helyezd vissza a légzésedre.
újra a légzésre figyelve fogalmazni, hogy most milyen a lélegzet. Most hogyan fogad el a tested, és hogyan enged el. Milyen csendes, milyen nyugodt, kiegyensúlyozott most a légzésed. Tudatos és nyugodtan ilyenkor, hogy minél finomabban lélegzel, annál jobban el tudsz lazulni, és minél jobban ellazultál, annál finomabb lesz a légzésed is. Éld ezt meg egy picit, és tudatosítsd, hogy ez így összekapcsolódnak. Minél finomabban, hangtalanul és lágyabban lélegzek, annál jobban feloldódik a testem, és minél jobban feloldódik a testem, annál finomabban tudok hangtalanul, lágyan lélegezni. Ez egy folyamatos légzés. Egyenletes tempóban belégzés, elfogadás, kilégzés, elengedés. Az örök ciklus, az élet maga. Természetes, nyugodt, békés, csendes folyamat. És hogy most ennek a természetes folyamatnak a megfigyelője vagy, átéled azt. Egyre ritkábbak fejedben a gondolatok, elengeded őket. Most már csak a légzésre figyelsz, és egyre finomabban lélegzel. És ahogy egyre finomabban lélegzel, érzed a csendet. Tedd meg, hogy elkezded hallgatni, figyelni azt a csendet, ami benned van két gondolat közt. Érezz rá a csendre. Engedd kiteljesedni azzal, hogy figyeled, meghallgatod a csendet. Ahogy ráérzel a csendre, megállnak a gondolatok. Ahogy ráérzel a csendre, békesség tölt el. Ahogy ráérzel a csendre, a tested is teljesen laza és nyugodt lesz. Míg nem, teljesen föl is oldódik. Mintha nem is lenne test. Csak a jelen pillanat van. A csend és a békesség. Csak a légzésre figyelj. Érezhetetlenül lágyan lélegezz, finomíts még bátran a légzésedet. És minél finomabban lélegzel, a csend annál mélyebb lesz. Csak a légzésre figyelj. Egyre finomabban, lágyabban, hangtalanul, és szinte érezhetetlenül finoman lélegezz. És minél finomabban lélegzel, a csend annál teljesebb lesz. Ezt a csendet hallgasd, kérlek. És a külvilág teljesen megszűnik. Érzed, tudod, hogy itt van. Még lehet, hogy hallod is, de már nem figyelsz rá, csak a csendre. A csendet hallgasd. Érezd az erőt, ami a csendben van. Érezd a békességet, a szeretetet, az áradást, ami a csendben van. Most csak annyi a dolgot, hogy élvezed. Beleengeded magad, és hagyod, hogy történjen. Mert ez a csend gyógyít. Old, vigasztal, elengedés és elfogadás. Ez a csend egy csoda. S ha átengeded magad neki, akkor megtörténik a te csodád is.
Tudatosítsd, hogy a tested is egyre jobban ellazul. Állkapcsod és állad is még jobban megnyílik, kinyílik, leesik az állad. Szemizmaid is egyre lazábbak, és a tested lassan feloldódik. És nagyon finoman tudsz lélegezni. Se hangja, se érzete. Tudatosítsd, hogy ezt a folyamatot te irányítod. Te tartod a kezedben. Te teremtetted meg. És tudatosítsd, hogy ide bent, ahogy erre figyelsz magadra, és befele figyelsz, tudatosítsd, hogy benned egy végtelen nyugalom és csend van. Tudatosítsd, ismerd fel, hogy a csend mindig is te benned van, soha nem a külvilágban. Tudatosítsd, ismerd fel, hogy csak is rajtad múlik, hogy mit élsz meg. A külvilág zajával azonosulsz-e? Vagy azzal a csenddel, ami benned van, és ami a legtermészetesebb minőséged. A gyógyító, a tudatos minőséged. Most majd lassan arra foglak kérni, hogy védj egyre mélyebb levegőt. Kezdj el egyre mélyebben lélegezni. És azáltal, ahogy egyre mélyebben lélegzel, érezd, hogy újra van tested. Érzékeld újra a környezetet, a széked magad alatt. Érezd, hogy itt vagy az itt és mostban, a jelenben. És majd lassan a magad ütemében finoman kezd el magad megmozgatni. Majd vigy egy jó mély levegőt, sóhajts egy nagyot, nyújtózz egy jót, és nyisd ki szemed. Érkezz meg. És ahogy kinyitod a szemed, kérlek még csendben, fogalmazd meg magadban, tudatosítsd, hogy mi változott benned. Most mit érzel, most hogy érzed magad? Köszönöm szépen.